Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás. Az első kérdés, hogy mi az ő gondolata? A második kérdés, hogyan érzi magát? A harmadik kérdés, hogy mit fog tenni? Ez egy általános kivetés. De én biztos vagyok abban, hogy nincsenek véletlenek, és az sem véletlen, hogy te most éppen ezt a felvételt megtekinted. Tehát valami azért szól hozzád is. De ha szeretnél egy személyes jóslást, ennek is megvan a lehetősége. Minden jóslásnál a díjam 4000 forint. Indiai asztrológiával együtt 10000 forint. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Az első kérdés úgy hangzott, hogy mi az ő gondolata. Itt látható egy torony, valami, amit ő már kiépített, de ez most összeomlik. Vagy ez a torony jelentheti azt is, hogy ő fogva érezte magát. Ebben a toronyban voltak félelmek, bizonytalanságok, korlátozások, keresett egy kiútat, és mivel itt most ez a torony összeomlik, itt megvan arra a lehetőség, hogy legyenek változások. A második kérdés, hogyan érzi magát? Itt látható ez a kehely, ez olyan nála, mint egy forrás. Jelenti az ő intuícióját, a mély érzelmeket, a bizalmat, a szeretetet, és ő ezt érzi is, hiszen megvan ez a vonzalom, azon kívül itt ez a fehér galamb jelenti azt, hogy felszabadul a gondoktól, a félelmektől, amit a torony is itt jelez. A harmadik kérdés, hogyan közeledik hozzád? Itt szintén a kelyhek vannak, tehát érzelmekről van szó, és az azt jelenti, hogy ő érzelmekkel közeledik hozzád. De a 9-es szám olyan, mint egy kerítés, nem tudja hogyan tovább. Tehát vannak még azért korlátozások, különösen, ami a ti kapcsolatotokat illeti. Lehet, hogy ő még várakozó, figyeli az eseményeket. Az is lehet, hogy próbálkozik, de nem tudja, hogy fogsz reagálni. Mi köt össze benneteket? Itt látható az erő. Ez nem csak az erőt jelenti, amit kifele mutattok, hanem a belső erőt is, a hitet. A hit, hogy ebből a párkapcsolatból kialakul egy szép szerelmi kapcsolat mély érzelmekkel, az esély itt megvan rá. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.